Isten áldja! Kit igazán vársz, életedben él, rég itt van, mire megjön. Furcsa volt ez az esztendő, járvány, várakozással teli. Hogy egy kicsit szebbé tegyük legalább a végét, a fiatalokkal egy üzenetet fogalmaztunk meg. Kérem, fogadják olyan nagy szeretettel, amilyen nagy munkával és szeretettel összeállítottuk azt. Azt mondják, holnap lesz karácsony. Tornyos fenyőfán felcicomázom. Csillaggal, angyalhaj felhőkkel, tulipán szívű csengőkkel, s alárakom a kerékföldet. Ajándékként ígért jövőnket, kicsomagolt vadálmainkat, értünk férző halottainkat, lemondásaink jaj nyugalmát, mint horpat, sápat, aranyalmát. A szenvedés. A szenvedés lélek falán a repedés. Miért és meddig? Mondd, Uram, hol végződik az én utam? Bekapcsolom a rádiót, a múltat, az emlékek mennyezett lámpáit, hadd zúduljon felém egy zöld rét, félrebillenő lepkékkel, a vértes alól, s ha van a vörös felhői mögül, egy hosszú fűtszó. De olyan sötétek az esték, s a szeretetnek hiánya nagyon diderektet. Előrelátó vagy, de mégis. Nézd, Uram, a hátad mögé is, ott is lakoznak, s örülnének, ha mosolyodnak. Nem tudjuk nem szeretni ezt a földet, ahol születtünk, és ahol a fű szálai nagyapáink szívéből nőnek. Vigyázz ránk, égbolt, magasságos Isten, akaratunk, erünk nem végtelen. Szülőföldünk ez, benned bízunk, Isten, hogy életet nem pusztulást terem. Valami nagy-nagy tüzet kéne rakni, és zuzmarás a város, a berek. Fagyos kannák kilincsét fölszaggatni, és rakni, adjon sok-sok meleget. 100 éve, mikor a nagy vashajók áthorták a bűnt Amerikába. Európa meggyónt, és megáldozott, és még nem derült ki, hogy hiába. Elvitte a 100 éves lázadót emigrációjából a nátha. Karácsony akkor havat hozott, kis polgár, szép volt, mint a kályha. Kapaszkodásra még jó nagyon, kapaszkodjon hát, hagyom. Beléd teremtőm, Istenem, magam vagyok, nincs egyebem. Ki tanít hinni és szereti egymást, kis ugazalvók fülébe álmot, szitkuló szájból kiolt felátkoz. Égő szemmel félünk vagy haragvást, a kígyók fejét kitaposta szét, és ki mossa ki a világ szennyesét. Csak a szél. Már megint nem te vagy, pedig étellel, csenddel vártalak. A nagy szavakat, mint olcsó ruhát levetettem. Nem várok csodát. Nem kérek semmit, nem panaszkodom. Csak tenyered helye üres arcomon. Thank you.
Ha senki sem érzi, hogy mélyül a sorsod, senki se látja az égi jelet, csak marmolod egyre a völgybe a hegyre, csak marmolod egyre a régi nevet. Ha senki se kúszik utánad a porba, senki se súgja, hogy hinni lehet, csak dünnyögd egyre a hegyre a völgyre, csak dünnyögd egyre a régi nevet. Ha senki se kér ma a szív morajából, senki se szökne az égbe veled, csak suttogod egyre a földre, a mennybe, suttogod egyre a régi nevet. És mégis a tét felemelhet a porból, mégis a cél kijutotta neked, és harsogod egyre a mennybe, a földre, harsogod egyre a régi nevet. És mégis, az álom az élet a szóban, mégis a társ, aki fogja a kezed, és boldogan írod a fénnyel a ködbe, boldogan írod a szót, szeretet. Tiszta szívvel énekelni, Istennek is megfelelni, örök életűnek lennem, Isten ébredne föl bennem. Pajos szeret nem hallgatni, az ördögöt nem vallatni, csak a jóról gondolkozni, nem szenvedni, csak dolgozni. Koroszra, bennem Isten álmodozna, míg a széket arrébb tolnám, rám gondolna. Úgy gondolnám... Segíts magamhoz térni, gondviselő! Nézek az égre, emeld föl szívemet. Nem hagytál el, bár szorongásban éltem. Hányszor kell még felemeld a fejed, végre meglásd az eget. Akinek nem elég a szép, a könnyű élet, az választ mélyen meredéket, s magára zárja, miként a lángot, a kinti világot. Álmom mások alusszák, mások álmát írasztom, vigyázok, hogy a hajnal senkit meg ne riasszom. Láttam világos erdőket, napraforgó táblákat. A föld kitüntetéseiként ragyogtak. Láttam szabályos emberarcokat, néztek a tükörbe, s a tükrök meghomályosodtak. Csak magamat nem láttam még nélküled. Kezed nélkül a megkapálatlan kerteket, könnyeid nélkül a siratnivaló emberfiát. Csak a világot nem láttam még, melyben szállásom lehetne, ha nyitva felejtett szemed elengedne. Mintha már nem érhetne ártalom, hirtelen semmi súly a vállamon, mintha köldököm mögött sütne a nap, mintha minden kicsit hamarabb történne, mint ahogyan várom, s nem volna se életem, se halálom. Se jó, se rossz, se fájdalom, se vétek, mintha út nyílna ott, ahova lépek. Az ösvényre kerítést fontak, hogy ott legény ne járjon át. Azt hitték, elriasztják ezzel az ostobák. Ami neki kerítést épít, álomból, csókból, hazugságból, az útra, melyen az idő kacagva fut ki a virágból. Az utaskáról innen-onnan sok-sok kis kerítés kinő, nagyot kacag és által lépi a betyárítő. Hideg van, és nem fázom. Sötét van, és nem félek, és hallom, hogy szólít a világ, amelyel gyökérig egy vagyok ezen a magányos órán. Most hűs estére hűsebb éjszakát borít fejes sötét, de majd megint futunk berken át, és fogjuk körös körül az almafát. Feledve a tiájegét, ha felszikadt a rét.
Isten csak a csendet engedi megtartanom, s magammal vigyem a létény túli tájra, odátra. Ha nincs egy jó szavad, örömre se reményre. Miért csüggeszted fejed? Azt kell eldöntened, hogy ítélje vagy élje. Mondd el nekem, miért nem vagy idegen? Mozdulataid honnan ismerem? Miért tudom rólad, amit még te sem? Mondd, meddig tűröd azt, hogy olvasom, mit ír a ránc tűnődő arcodon, hogy szótlanságod értem, hallgatom. Tanulod-e mi az, amitől félek? Hol nyitott ajtót testemen a lélek? Mit mondanék, amikor nem beszélek? Végül csak annyit, vigyázol-e rám, ha nem jut már eszembe a szezám? Leszel-e testvérem, anyám, apám? Tudod-e, amit én nem tudhatok, amiről hol töltekor álmodok? Emlékszel-e, ha el vagyok feledve, s velem vagy-e, amikor nem vagyok? Álmomban, egyszer, súgba settenkedve, eljössz-e velem sétálni a csendbe, és engeded-e majd, ha megfagyok, hogy eltemessenek a tenyeredbe. Azt hiszem, szeretni kéne. Csak egyszerűen, úgy, ahogy hátradőlök itt a széken, vagy kinyitom az ablakot. Olyan tisztán, olyan szépen, hogy kimondani sem szabad. Mint összebújó állatok a behavazott fák alatt. Ajtón bezártam, ágam levetett. Éjszakámból felét fordítom orcám. Borítsbe bőség, irgalom. Hajolj rám, szülesd meg a szívemben szeretet. A dolgok úgy szakadnak félve, mint az élet. Lehet-e nagyszerű, de még sincs rá adás. Már azt is eltűröm, téged. Szabad együtt lenni, mert az el nem tűrné más. Én is beálltam, és beállsz te is a sorba. Hogy ki melletted áll, annak fog kezét. És a kép előtted lassan összefolyna. Nem kell felelned senkinek, a véletlen könnyekért.